Gyerekek, a Kraus az valami brutális, de kitaláltam valami hülyeséget megint, amit valamiért muszájnak érzek megvalósítani. Ami nem más, mint a Dragwing, szóval a dragszárny, ami alumínium lemezből készül, és neked kell megcsinálni. Igazából erre nincsen szabvány, meg semmi, ez egy nem kapható dolog, olyan formában, amilyenben én szeretném. És most én is ezt fogom megcsinálni a kupé hátuljára, de hogy ne legyek annyira elmebeteg és elmerodjant, egy icurka picurkát talán visszafogottabb verzióba szeretném ezt kivitelezni, szóval nem 80 centis szárny lesz az autó hátulján, hanem mondjuk 40, vagy nem is tudom, szóval valami szépet kitalálunk majd, és kicsit továbbfejlesztjük ezt a dolgot, de nem akarom túltolni se, mindegy. A lényeg az, hogy most megyek a vaskerbe, és veszek alutábla lemezt, amiből meg fog valósulni az ország. Szerintem szinte biztos vagyok benne, hogy az első Abumol Style-os Dragwing-es E36 kupéja, szóval megosztó lesz, és nagyon sokan fogják fújozni, úgy, mint a kipufogómat, hogy mi ez a kályhacső, úristen, meg hogy kilóg, meg ilyenek, de nem baj. Aki érti, aki nem, annak sajnáljuk, de nem baj, jobb is, hogy nem. A lényeg az, hogy megyek a vaskerbe. Milyen égő geci, hogy ezt a számot kettővel osztottam el és úgy kaptam meg. Ennyire nem vagyok hajlandó fejében matekozni. Mindegy. Szóval két dolog, amit akartam mondani. Az egyik az, hogy ha elkúrom, akkor tök jó így látni a mennyiséget, mert van mit pótolni, mert van elég tábla. Ez egyik akartam mondani. A másik meg az, hogy ezt kell eldönteni, hogy én hogy vágjam. Vagy úgy vágjam, hogy itt rajta hagyom a szalvagot és a vonalat vágom flexel, ami félő, hogy nyilván ezt nem flexel kéne, mindegy. Ami félő, hogy úgy elmozdul, meg ilyenek, vagy valahogy karcoljam át. Hát szerintem karcold át. De az is félő, hogy elkúrom, vagy nem is. Így is úgy is félő, hogy elkurodom, mindegy. Átkarcolom és rajta hagyom. Biztos remész? Hát ja. Azért hívják szamárvezetőnek, mert vezeti a szamarat? Hát mert szamár vagyok és nem tudok egyenes vonalat húzni, azért hívják ezt szamárvezetőnek, igen. De még így se. Itt csomagolásban úgy tűnt, hogy jó szemüvegre is. Jó. Hát itt be tud jönni még mindig, még egy elefánt. Hát jó, de legalább kívülről nem pattogja össze szikra. Legalább így valamilyen szakértelmű, szakszerű, szakembernek tűnik. De minden még nem tökéletes, mindjárt kisimítgatom, mert azért még van benne görbeség, de figyelj, ahhoz képest, hogy akna szélén készült. Mivel ez a lépés megtörtént, és amúgy irgalmatlan összeparcoltuk, de a másik fele még karcosabb, amúgy az a szar ebbe csak, hogy... Anyád, de hogy amikor, na mindegy, lehet, hogy polír segít rajta, nem tudom. Jó, itt is valami hibája. Ahogy néztem csomót a neten, ilyen Dragwing szárnyat, és az összes tiszta össze van baszva amúgy. Szerintem a csávó, figyeld, ez azért csináltam meg így, ezt flexel csinálták amúgy, ilyen belerakták ezt a mintát, ami rohadt jól néz ki. Egyébként ennek a mintájára csináljuk mi is. Ott van az alkotó neve. Na mindegy, azért csináltam meg így, mert amúgy karcolódik az a szar. Szóval ehhez kéne valami experience, hogy fölfejlődni és ilyet csinálni nekünk is bele. Jó, mindjárt. Na mindegy, kell mérni a oldalát. Aztán, hogyha az megvan, föl lehet fúrni. És ha föl van furva, akkor lehet megcsinálni az oldalát. Ja, még ezt föl kell hajtani. És ezt hogy fogod felhajtani? Meg kell vágni. Tehát az. Nem ez az, hát itt meg kell vágni. Itt, és akkor azt így ráhajtom. De lehet nem fogom, mert van olyan opció is, hogy ezt tökéletesen méretre vágom, ahogy van a csomi. Ezt. És ami az oldalára jön, azt alul egy ilyen L-pántal csinálom meg, és akkor ezt innen szegecselem meg az alsót. Ami így jön, ami meg így jön fölfele, azt meg innen szegecselem, és akkor jól néz ki, érted, ki szegecs kívül. Szóval van olyan opció is. Így néztek útrészen, hogy van megcsinálva, és ez egy GTR, amin Dragwing szárny van, látod?
Az, hogy milyen, azt hagyjuk, most nem az a lényeg. És neki van úgy, hogy itt kívül szegecselt. Itt fölül, ott fölül szegecselt, látod? Mondjuk, ha jól látom, picit neki is fölhajtva. Ja nem, nincs fölhajtva. És neki alul ilyen, látod? Ja, ha van benne egy De el. nekem ez csúnyának néz ki amúgy. Ki látja ott lent? Hát nem tudom, nekem ez nem tetszik sajnos. Kiukasztottad a gépet? Kiukasztottam az autómat. Hát ott tartunk, hogy még prototípus a sztori, ez meg egy ilyen súlyvas, szóval ez nem lesz itt. De ami eléggé, amúgy ezt neked sem mondtam még, de ami fájdalmas dolog az az, hogy karcolódik kurvára ez a szar, és nagyon nehéz ezzel az alumíniummal úgy dolgozni, hogy ne legyen karcos és tiszta karc. Szóval nem tudom mi lesz amúgy, mert ez így szép alumínium színűbe, de kicsit szarul néz ki. Nyilván a foltok meg a ragas maradványok le lesznek szedve meg ilyenek, de... Hát, Látszik azért, hogy karcos. Hát látszik, és amikor le akarom törölni, húzok bele újabb karcokat, szóval... Na mindegy. Fúrom fel, aztán majd lesz valami. Mindegy, ezt leragasztom, és ki kell furkálni, levenni a szárnyat, és ugye beszegyesenyázni magát az autót. Igen. Aztán valamit kitalálni ide, ami föltámaszt egy picit, mert ha nincs itt föltámaszt, itt van egy vonalzó, de föl kell támasztani egy picit a végét, mert nagyon hülyén néz ki, hogyha lefele áll, eznek így ilyen jó állásba kell lenni. Na mindegy. Jó lesz, ezt most berakjuk a többit is, aztán lefixáljuk a szájnon az oldalsó dolgokat valahogy szegetsel, aztán ennyi. Aztán már csak csavar kell hozzá. Ja, azért el kell menni a boltba. Elérkezett a pillanata annak, hogy elkészült a dragszárny, a V1-es verzió, vagyis fönt van, meg kész van, de még kell rajta fejleszteni. Mutatom. Szóval az első, ami szembe tűnik, az az, hogy sajnálatos módon tiszta karc. Ez még nincs letakarítva, meg semmi, viszont én most jöttem rá, srácok, hogy alumíniummal milyen rohadt nehéz dolgozni. Szóval ott a tábla alumínium, ki lett vágva mindent, tehát annyira sok selejt nem is lett, de borzasztó nehéz vele dolgozni, szóval karcos. Látjátok, nagyon vigyáztam rá, de nem tudok mit csinálni. Ez még ráadásul istenes is, de amúgy megpróbálom majd fölpolírozni, az lehet, hogy segít rajta. Az oldala, ami ilyen nehézkes sztori, ez még nincs is fönt, tehát ez még így mozog, meg minden, mert elfogyott a szegecsem, azt majd venni kell. Ugye ezt 3 szegecs fogja fogni, itt lent ilyen L alakú pántal, és ennyi nagyjából, szóval ennek szerepe nincsen, csak esztétika, úgyhogy még ezt is itt le kell kerekíteni, a szélét, meg még van vele dolog, és ez az, amivel nagyon sokat szenvedtem, mert tényleg nagyon nehéz szépen megcsinálni, viszont ez most ilyen lett, azért a teljes igénye nélkül kapott ilyen szép csavarokat, hogy ne 10-es fej legyen itt, ilyen 6 lap fej, hanem ilyen szép csavarok, szóval így néz ki jelenleg a történet. Szerintem nem lett rossz, de majd fejlesztünk még rajta, viszont a stílust, amit nagyon szerettem volna, azt tökéletesen átadja a történet. Szóval kész a dragszárny a kupéra.